Köszöntünk mindenkit a Vadonkest csatornájában, mi egy erdélyi pár vagyunk, az én nevem Kata. Az enyém pedig Dávid. A leírásban megtalálhatjátok a csatornánkról szóló infókat és milyen kategóriákat érintünk majd. A mai videó gombászásról, erdélyi gyümölcsszedésről és kenyérsütésről fog szólni. A finomságokat, amiket elkészítettünk, az a céklás kenyér, az almás erdélyi gyümölcsös pite, sütésük pedig parázson készült. Tartogatunk nektek egy incsiklandozó receptet is, amit megtaláltok majd a leírásban. Kezdhetjük? Kezdjük. Kávé megvan, indulunk! Közben megálltunk egy-egy pontban, csodálni a tájat, gombákat keresni, erdélyi gyümölcsbogyókat, és ahogy haladtunk felfele a hegynek, egyre több bokor volt. Ez egy jel, hogy minél feljebb mész a hegyen, annál több gyümölcsöt fogsz találni. Persze erdélyi gyümölcsöket. Megérkeztünk az erdőbe, egy két és fél órás út volt Kolozsvártól. Hátam mögött nagyon dús erdő van, ahol remélem kapunk majd gombákat. Itt mindenhol tele van málnával, áfonyával, tőzegáfonyával. Maradjatok velünk, majd meglássátok, hogy miket készítünk. Üdvözlünk mindenkit a Vadonkest csatornán! Sok kilakik. Hát, most épp senki. Nagyon szép lakáska. Moha takaró. És gombázás közben mindig jó megállni egy kicsi csemegére. Összesen hasonlítható a vadmálna íze a házihoz.
Fenomenális. Dáviddal bujocskázunk egyet. Vagy? Jövi? Itt vagyok, te. Ne csinálj ilyeneket, mert nem szeretem. Videóztam. Jó. Na, ezek egy kicsit creepy-k. Éjszaka kéne idejöjjünk Dáviddal. De jó, fél óra keresés után egy gombát se kaptunk. Átmegyünk a kis patakon, felmegyünk a másik dombra, hát ott szerencsésebbek leszünk. Vargányát azt hiszem. Igen! Igen! Csak letört egy kicsit a kalapja. Ez egy nagyon jó erdei szaga van. Nagyon finom. Kicsit ilyen fás íze van, erdei íze van, de nagyon-nagyon finom. Boletus, vargánya, hiribe. Most pedig következzen néhány fontos információ a gombáról, amit kaptunk az erdőben. Boletus edulis latinul, vargánya magyar néven, illetve itt nálunk a zónában hiribének is nevezik. Az ízletes vargánya, Boletus edulis, a Boletaceae családba tartozó faj. Népies nevén úrigomba vagy medveorrú gomba, Vas vármegyében vergánya, Erdélyben hiriba néven is ismerik. Ez a gomba a legtermetesebb és a legkiadósabb étkezési gombák közé tartozik, május végétől október közepéig szedhető. Leggyakoribb termőhelyei a tölgyesek, gyertyánosok, szelídgesztenyések, bár mindenféle erdőben előfordul. Kedveli a gyorsan melegendő erdőszéleket, tisztásokat, és egész Európában elterjedt. Érdekesség, a boletus a régi rómaiak legjobb, legfontosabb étkezési gombája volt. Tönkje 15 cm magasra is megnő, vörösesbarna, csíkos, felső részén finom, fehér hálózat található. Húsának színe nyomásra nem változik. Ez a gomba nagyon ízletes, és sokféleképpen elkészíthető, például nyersalátákban, gombaleveseknek, vajban párolva, köretnek rántva és pörköltnek, de szárítás és őrlést követően fűszerként is nagyon sok ételhez használják. Egészségre gyakorolt pozitív hatásai is vannak, például gyulladáscsökkentő, antibakteriális, vírusellenes, amit a tudomány is bizonyít. A vargányákkal rokon tinóruk között még mindig több mérgező, illetve csak feltételesen fogyasztható faj is van, ezért a gyűjtött gombát elkészítés előtt mindenképpen biztosra kell menni, hogy fogyasztható. Itt megemlítendő a Tilopilus phelleus, ami csak feltételesen indikált a fogyasztásra, ugyanis íze rettenetesen keserű, szinte ehetetlen. Viszont nem mérgező. Összetévesztendő a Boletus satanas mérgező rokonával, aminek a tönkje és a kalapja pirosas színű, belseje elvágásakor pedig megszíneződik, mégpedig kékes-zöldre. Hát, sajnos nem találtunk több gombát. Azaz egy vargányával kell beérjük egyelőre. Még sétálunk egy kicsit hátra. Visszajöttünk a kocsihoz, csak ezt az egy gombát találtuk. Ezt majd később megsüssük. És az akuszka mellé incsiklandozó lesz. Most kicsit pihenünk, iszunk egy kis vizet, és aztán neki fogunk a tűznek. És a kenyérnek dagasszuk a kenyeret, és aztán majd készítünk egy nagyon finom almás pitét.
Megpucoltuk a gombákat, kicsit megmostuk a patakba és felnyársoltuk. Parazson szerintem egy olyan 10-15 perc alatt meg kéne piruljon, meg kéne süljön. Kirándulásunk előtti este, olyan 11 óra körül nekifogtam és megreszeltem a céklát a céklás kenyérnek. Én pedig az almát apróra vágtam, egy külön serpenyőben megabáltam fahéjjal, cukorral és vízzel. A receptet megtalálhatjátok majd a videó folytán, tartsatok velünk és nézzétek meg! Most pedig jöjjön a finomságok elkészítése. Üdv újra! De ahogy ígértük nektek, készíteni fogunk egy kis kenyerecskét. Mi valójában lepények lesznek, amiket majd parázson fogunk megsütni. Szóval a nagyon fontos hozzávalók. Először is a liszt. Én ezt szoktam használni, mert nagyon jó minőségű, vagy a hajduliszt. Majd bele fogjuk tenni az élesztőt, egy kicsit cukrot azért, hogy aktiválja az élesztőt, és hogy megkeljen a kenyerünk nagyon szépre, olajat, azért, mert sokkal puhább és finomabb lesz, és sót persze ízlés szerint. És mivel mi úgy döntöttünk Dáviddal, hogy egy céklás kenyeret fogunk készíteni, otthon lereszelte Dávid a céklát, erre fogunk tenni egy kis vizet, azért, mert szükségünk lesz a lére, minél pirosabb és finomabb legyen. Ebbe töltöttünk vizet, nem fogjuk felhasználni az egészet, csak éppen amennyi szükséges lesz hozzá, és fogjunk neki. Körülbelül 300 g lisztet fogunk beletenni. Jó, én szem után megyek, most ide mérőcskét nem hoztunk. Nagyon sokat nem szeretnénk, mert csak kettőnknek szoktunk általában készíteni. Így, ez talán elég lesz. Még tegyünk egy kicsit. Jó? Beletesszük az élesztőt. Nem tesszük bele az egészet, ugyanis nem szükséges. Kicsit túl sok lenne, ez egy egész kenyérnek való. De talán egy negyed és egy kicsi belemehet. Ugye a cukor. Nem sokat teszünk, csak éppen ennyit. Ez bőven elég, hogy aktiválja az élesztőt. Egy csipet sót, körülbelül annyit, mint cukrot, csak szemcsésebb. Hogyha por, akkor egy kicsit többet teszünk. Attól függ, mennyire szeretitek sósan. Öntünk az olajból, keveset először. Könnyebb összegyúrni, sokkal könnyebb összegyúrni. És most tesszük a vizet. Először is összekeverjük a kanállal, hogy lássuk, hogy mennyi szükséges, hogy néz ki a massza. Láthatóan szükséges még elég sok víz. A muszáj összeálljon jól, és csak utána töltünk hozzá. Következő lépés. Céklára teszünk egy kis vizet még. Majd lassan beletesszük nem tesszük bele az egészet először, éppen lássuk, mennyire van szükség, hogy ne legyen túl puha sem, viszont a levére mindenképpen szükség lesz. Minél jobban kiszorítsuk, annál szebb piros lesz. Aki szereti a céklát, az
tehet bele több céklát, és egy picit kevesebb vizet. Teljesen rendben van. Láthatóan szükségünk van még lisztre. Nagyjából összekevertük kanállal, és most jön a dagasztás része, ahol lassan még adagolunk a kezünkkel lisztet, hogy minél könnyebben tudjuk majd összedagasztani. Majd a vége fele még teszünk hozzá olajat, hogy még puhább legyen és ízletesebb. Nos, mint látjátok, elkészült a massza. Körülbelül 500 g liszt ment bele a végén gyúrással együtt, egy fél üvegcse olaj, és körülbelül a fele a céklának. Most azt fogjuk csinálni, megszórtam az alját liszttel, hogy ne legyen tapadós. Most az lesz, hogy megszórjuk a tetejét is, csak épp egy kicsivel. Felvesszük, alátűrjük, hogy minél könnyebben és szebben tudjon majd megkelni. Mivel nagyon meleg van kint, körülbelül fél órára lefedjük, amíg megkel. Nagyon fontos információ. Ebből készíteni fogunk almáspitét is. Dáviddal szedtünk egy pár gyümölcsöt, és úgy döntöttük, hogy bele fogjuk tenni azokat is. Lássuk, mi következik. Egy fontos tipp, ne induljatok el bogyókat szedni spéci szedővilla nélkül, mivel kézzel egyenként nagyon időigényes és nagyon idegesítő. Procedúra. És egy másik fontos figyelmeztetés, soha ne fogyasszatok olyan bogyókat, amiket nem ismertek. És lássuk, ha megkelt a kenyerünk, gyönyörűen megkelt, és most az lesz, hogy le fogunk csípni belőle egy kicsi részt, összefelszedjük az alját, nagyon szép lesz. Lecsípünk belőle egy kis részt, szükségünk lesz egy kis lisztre, ne ragadjon a kezünkhöz. És miután megcsináltuk a gombócot, szépen szétnyomjuk laposra. Nem csináljuk túl vékonyra, mert nagyon hamar el fog égni. Szerintem ez így rendben lesz. És letesszük a parásra. Most leszettük a színről a kenyérkéinket, megkaparjuk az elégett részeket. Körülbelül így fognak kinézni, ennél szebbek nem lesznek. Esetleg megcsinálhatjuk azt, hogy még vékonyabbra nyújtsuk őket a kezünkön, és akkor talán hamarabb meg lesznek, kevésbé lesznek megégve, de nekünk rendben van így is, ugyanis ha lekaparjuk, teljesen ehető. Sőt, nagyon finom is.
Igen, tudom. Azt mondtam, hogy a vékonyabbra nyújtott lepény el fog égni, de guess what? Nem égett el, szóval nyugodtan készíthetitek vékonyabbra is, és úgy tenni a parázsra, illetve vastagabban, teljesen rendben van. Mi valahogy jobban szeretjük a vastagabb lepényeket, ugyanis igaz, elég egy picit a széle, viszont annál puhább és ízletesebb, és egy picit vastagabb kenyérformája van, a lepény pedig, a vékonyabb pedig inkább a tortilla-szerű lesz. Nagyon ízletes az is, picit ropogósabb természetesen, de ízlések is pofonok. Most pedig jöjjön a pite elkészítése. Most el fogjuk készíteni a gyümölcsös, almás gyümölcsös piténket. Mint látjátok, Dáviddal szedtünk gyümölcsöket. Ennek az apró bogyónak a neve tőzegáfonya. Nagyon alacsony bokorban terem, pontosan úgy, mint az áfonya. Általában egymás mellett szoktak teremni. És a másik pedig, amint láttátok az előző mini videókban, málna, ami nagyobb bokorba terem, és általában a hegyi részeken nagyon könnyen megtalálható. Jó. Ugyanúgy veszünk kicsi gombócot, kicsit vékonyabbra fogjuk elkészíteni, kinyújtani. Tenyerünkön a legkönnyebb. Így. Megpróbáljuk beletenni a gyümölcsöket. Tegyünk bele 2 áfonyát is. Úgy. Az alma el volt készítve már otthon. Van benne fahéj, cukor, 2 evőkanál cukor, 2 evőkanál fahéj, és körülbelül 3 vagy 4 pálinkás pohárnyi víz, majd megabáltuk. Most azt fogjuk csinálni, hogy egymásra tekerjük, egymásra hajtjuk, lezárjuk. Minél jobban zárjuk le, annál zamatosabb lesz belül. Megszórjuk egy pici liszttel. Ellapítjuk. És rárakjuk a tűzre. Elkészült az almás gyümölcsös piténk. Mint mondtuk, beletettük a gyümölcsöket, amiket szedtünk együtt. És alma, málna, tőzegáfonya és áfonya. Próbáljátok ki! Délután 4 órára meglett az ebéd. Most be fogjuk mutatni, hogy mit eszünk. Elfelejtettünk tányért hozni otthonról, de kaptam egy kis tuskót. Csináltunk egy kis ilyen, hát mondjuk lapítót, tányér helyett. Jó lesz ez. Kint a természetben fel kell találd magad. Itt van a parazsonsült kenyér, céklás kenyér. A gomba, amit kaptunk az erdőbe, ez csak így csemegének. Otthonról paradicsom, uborka, mi van benne? Paprika és cékla. Ez, ami maradt a töltelékből, ezt így megesszük kis desszertnek. És egy kis zakuszka. Ezeket most szedtük le a tűzről, illetve a parázsról. Ezek vékonyabbak és vékonyabbakra is voltak kinyújtva. Nagyon jól át vannak sülve, hú de meleg. Nagyon jól át vannak sülve, vajjal tökéletes. Ebéd után jöhet egy jól megérdemelt pihenés.
ripples on the sea. The world stood still, the sky leaned down to see. And I wonder if you feel it too. This spark that Egy sikeres nap után Na jó, várjunk, gombaszedés szempontjából sikertelen. összepakoltunk, elköszöntünk a helytől, azzal az ígérettel, hogy még visszatérünk máskor is, és elindultunk hazafele. Ő úgy döntött, hogy megáll az út közepén, és így köszönt minket. Na, hello! Nem akarsz átengedni? Nem, te úgy döntöttél, hogy nem akarsz átengedni. Szia! Szia! Hello! Megálltunk szedret szedni, sajnos nem találtunk, viszont az egyik kedvencemet megtaláltuk, méghozzá a szalmacát. Igaz, egy darabka, fantasztikus íze van, nagyon hasonlít az eperéhez, valójában ez egy kicsi eper, csak sokkal erősebb, intenzívebb az íze, és inkább erdélyi gyümölcsíze van, mint maga epernek. Zseniális, ha találtok, higgyétek el, teljesen ehető, imádni fogjátok. Általában hegyi részeken lehet megtalálni, ugyanúgy, mint a tőzegáfonyát, áfonyát és málnát, mint mondtuk. Igen, ezt az üveget itt hagyta valaki sajnos. Na de, mint mondtam, ha találtok, nyugodtan egyétek meg. Nagyon finom. Nagyon érdekes valamit. Ez egy nagyon ritka, nagyon-nagyon ritka látvány az erdőkbe. Egy álkás zacskó, ott is hagyjuk, hogy növekedjen, hogy jövőre még több és még több legyen. És nagyon megkérek szépen mindenkit, hogy amikor mentek erdőbe, vigyetek a szemeteteket magatokkal haza, ne hagyjátok itt, mert nem oké. Általában haza szoktuk vinni, nem haza, hanem szemetes zacskóba szoktuk tenni azt is, ami nem a miénk, mert mi így indulunk el otthonról, és a saját szemetünkkel, ha találunk pluszba, beletesszük. Hajrá! Lassan elindultunk hazafele, nagyon ki vagyunk fáradva. Egy vagány nap volt, de elég nehéz nap volt, nem kaptunk gombát, sétáltunk, össze-vissza karcoltuk magunkat, sőt, egy nagyon jó tipp, ne induljatok el ilyen elsősegély doboz nélkül, be kellett kötözni a lábunk, de amúgy egy jó nap volt, megyünk vissza, megyünk haza. A videó végére járunk amúgy, ha tetszett, amit csináltunk, amit láttál, akkor dobj egy lájkot, és iratkozz fel a Vadoncast csatornára, mivel minden héten fogunk posztolni egyszer egy ilyen hosszabb videót, és ilyen rövidebb videókat, 3-4 per hét. Üdvözlünk mindenkit, és találkozunk a következő videón. Sziasztok! Mua!